Na, sziasztok, én Ricsi vagyok is, és itt a Next War 2, és itt a karakterem Pisura, és itt van Bayern Muff, ezek régebbi karaktereim, csak most feltetszett őket, akkor megnézem, hogy bírják meg, szerintem kezdek egy videósorozatot, a címét még nem tudom. Egy menő köpi van itten, na, ezt le is nyomom. Kellett volna adni egy buffot, na mindegy, ezt leütöm akkor buff nélkül, vagy nem tudom. És addig rá megkosztozok egy buffot rá a sámival. Így. Jó is lesz. Akkor is tovább, leárpoljuk a kard. Nem tudom, hogy hívják. Lássatok, hogy is elvetedövök. Azt hiszem Drakman event van, vagy nem tudom, nem Vulcan event kettő. Ilyen könnyű tervdarabok esnek, meg légy darabok, azt hiszem. Öltük a nevüket. Na. Amúgy be van nyomva az éggyűrű. Éggyűrű, nem tudom, hogy kell mondani amúgy. Aztán a sámit húzom egy picit. Föl akarom húzni 90-ig. Úristen, 12 FPS-sem én. Azt akkor nincs felvétel, akkor meglépi a 100-at is. Ezért nem jó Fraps úgy leveszi az FPS-edet, azt meg belül, hogy nagyobb FPS-sel vegye, akkor meg olyan annyi helyet foglal, hogy 1 perc vagy 10 GB. Nem tudom, nem is akarom kipróbálni, mert nincs olyan sok helyem. Majd ráférne egy Windows csere a gépre. Nem néztem, hogy holtakon bírom-e, de lehetséges. Ezt a seprűt, ezt a varázsseprűt, gyors közlekedést, azt mondták sokan, hogy ez a leggyorsabb hátas, vagy hátas általában, és akkor azért vettem meg ezt a közlekedésre, még a is adna még jobb lenne, de nekem olyan gyorsan tűnik, mint a sziklapárduc, mindjárt meg is mutatom miért, és miért nem is tudom a gyorsaságukat. Nem az én a kicsit kevesen jönnek. Katona jön, nem, ez volt viszont simán így. Na, tehát nézzük csak. Teszek egy kört ebben. Teszek egy kört párduccal. Talán ez gyorsabb. Mármint szerintem. De nem tudom. Hoppá, kéne buff. Elnézést, ha haladszódik a nyomon billentyűzetet, de nem telek róla. Hoppá, ha bár semmi beleütött. Nem lesz jó. Adjuk a buffot. Még két buff elég, mert hát nem tudsz rájelni. Ezt a másik kettőt, akkor úgyis bírja. De nem tudom megnézni, mit ad. Ez lehet hasznos. A buff az ad immunt, hogy immunis az állítás ellen. Nem tudom. Úgy megváltozott a Next, tehát a mappok, mikor én egy időt kihagytam Nextbe, azt akkor, mikor följöttem, vagy sokat töltött, följöttem, kimentem map-egyre, és kékekhez, és nem azt hittem, hogy rejtélyekben vagyok, úgy néz kint rejtélyek úgy. Mikor belépsz úgy alapból, hogy a tér, meg minden, nem. Először hogy rejtélyekben vagyok, aztán megnéztem az embercsővel kint a mapot, aztán láttam, hogy ez nem rejtélyek.
meg ott voltak a Kovács, meg ezek is. Azt hanyas, hogy csinálni. 87-es. Elég lesz a 89-nek is. Kint az Ezrával is fejlődni. Itt fel akarok fejlődni, elveszett be 105-ig. Aztán mehetek holtakra. Mert azt mondják, hogy 105-ig itt jobban jön az XP, elveszett be. Még nem néztem meg holtakon, de kérdeztem, hogy 10 embert, és szinte az egész kb. Igaz, a 10 az 100%, annak kb. A 60%-a azt mondta. A már többi 40, meg a másik lényez meg, nem tudom meg. Adjunk egy buffot rá. Én szeretem azért buffolni, mielőtt leárna, mert én nem veszem észre általában azt akkor. Most így főleg nincs is hangos, nem hallom a kritnek a hangját. Nem szeretem annyira a hangon, mert csak a picire is fölteszem 1 vagy 2%-ra, akkor is a Fraps jobban veszi, mint játék hangerejét, mint az én hangomat. És akkor nem lehet hallani semmit, amikor csináltam a próba felvételt. Hoppá, van egy kis hang. Most még nincs hang. Nem tudom, videóban hallatszódik-e. De hogy hagytam egy kis hangot? Én biztos nem. Levettem ott egészen, nézem csak. Rendszer. Nincs lejövek, mindegy. Ha sámnál vettem volna, nem tudom, most hagyjuk így. Mert én nem hallok sem, de gondolom ti se fogtok. Jó van. Jó van, köpizzél be. Dögölj meg. Azért. Azt majd beköpiz, hogy bármilyen ráment. De nem hiszem, hogy bírta volna. Képzeljétek el! Ezt a nekrót most vettem 40 rótba, de Voting Limit felhúztam plusz 0-ról, és nem néztem köveket a rakiba, és volt nekem itt a leltárba egy plusz 7-es szörnykő, egy plusz 6-os kritkő, nem, plusz 6-os átható, és egy plusz 7-es ninjakő. És beletettem a ninjakőt, meg a másikat is, mind sikerült, nem tudom hogy. És ezt amikor benéztem rakiba, akkor ott volt a kritkő. És amikor próbáltam ütni nekróval, semmit sem kritált buff nélkül, tehát érted, hogy olyan kicsiket sebzel. Itt nélkül. Na jó van, hogy ide jössz, azt elkezdel köpizni. Én megölök. És akkor ugye nem volt benne a kritkő, még a kísérlet kard is nagyobbat sebeztem, mint a nekróval. Habár mondjuk ebben plusz 6-os kövek vannak, de mégis több bekritál, mondjuk buffa, az is kritált volna, de mindegy. Mert azt adtam 55 rútba, azt megvettem 40 rútba, tehát akkor plusz 15 rúd, és 15 rúdért vettem ezt a varázssepült. Hoppá, lejárok itt. Hoppá. Ó, nem most repülni. Jó. De benne vagy föl repülni, nem tudom, a kettes nem. Kettes.
Jövő ott vagy be? Nem is vettem észre, nem is kritázt akkor. Ugye nem piak rá. Ha még ezt leítem, azt akkor szerintem is fogom állítani a felvételt, és meg a következő felvétel akkor lesz, mikor felhoztam a sájmot 90-ről, vagy eddig, és aztán fejlődik az Ezrával, bocsánat. Lehet, hogy Pisőre, amúgy ezt még akkor csináltam, amikor Sura volt. Nem mostani karakter. Talán az a hogy is mondják ma Shaman, aztán egy fél évvel hamarabb lett megcsinálni, mint ez. Csak aztán abban lett hagyva, mert ezt úgy csináltam, hogy haverom csinálta egy varit, én megcsináltam a Shamant, azt hiszem 220 intje volt annak, olyan cuccokkal, azt akkor úgy aztán elcseréltem LVMT2 karakterre, mert egy időre megnyomtam a Nextet, meg az a karakterem volt azt hiszem 50 000 sé. Azt akkor aztán elkezdtem, most farmolgattam. SD 3-ban, volt egy Ninjam 115-ös. Még mindig megvan mondjuk, csak most nem használom, nem szeretem nagyon ninját. Legyük az utcokat, csak zsingyenek már. Eljöttem, na, a videó ennek volna, következő jelentkezem, sziasztok!